Köszöntelek titeket újra kihagyott idő után videó, méghozzá egy eléggé különleges, hisz most ez a Marilyn Monroe csatornára készül, amit én vezetek, és most két dolgot fogunk egybevenni, méghozzá először Marilyn Monroe kutyáit, amit láthattok is most jelenleg még a képen. Ugye ő volt az első kutyája, Tippi névre hallgatott. Utána pedig még megnézünk 10 tényt Marilynről, hogy miért csodáljuk őt a mai napig. Hisz egy ragyogó női személyiség volt akkor és a maga korában, ezért is csodáljuk annyira. Hát akkor essünk neki. Marilyn Monroe, tehát 1926-tól 62-ig, szegény nő, 36 évet élt csak, pedig nagyon tehetséges volt. Az Amerikai Egyesült Államok énekesnője, színésznője és szexszimbóluma volt, de ezen kívül sok arcú kutyatulajdonosként élete magányos, szexszimbólumunk kívüli élete során mindig egy hűséges kutya volt a társa. Első kutyáját nevelő apjától kapta 1932-ben, amikor még nem mozgott a színpadon. És a Rivalda fényvilágában. Fekete-fehér kutyus a Tippi névre hallgatott, hiszen ezt említettem is. Következő kutyája egy spániel fajtájú volt. Nem meglepő, tehát a névválasztás sem, miszerint a színésznő spánielnek nevezte el a kutyáját. Pihenés a parton. Lehet, hogy ez volt inkább a második kutyája, és az elsőről nincs képem. Igen, arról nincs kép. Második kutyusa, majd az első férjét Chloe-t kapott, a neve Mugasse volt, a kutyus fiatalom. Váratlanul egy szívrohamban elpusztott csóri kutyus Dick, amely nagyon megviselte a művésznőt, hát nem csodálom. Átmenetileg, amíg nem találtak végleges helyet egy Rufus kutyus számára, Marilyn fogadta be a jószágot, amely szintén spániel volt. Amikor a Columbia Pictures szerződtette a művésznőt 1948-ban, a stúdiótól kapott egy chihuahua fajtájú kutyust, akit Joseph névre hallgatott. Ő van a képen. Itt a kutyákról most vagy nincs kép, vagy én vagyok béna. Na mindegy. Nézzük a következőt. A kis ölebet a Best Hunt Hugo követte, amikor férjétől Arthur Millertől elvált Marilyn a kutyát nem tarthatta meg, pedig nagyon szerette. Így aztán csak alkalmanként látott vele, és nála a kutya. Hú, milyen szigorú férje volt, hogy csóri nő szereti szegény kutyát, és nem láthatja. Az olyan rossz indulat. Ezt nem szeretem. A sort egyben és Marilyn Monroe életét is zárja Muff nevezeti kutyája, akit Frank Sinatra-tól kapott, a művésznő a maffia szó rövidítéséből ered a kutya neve, ugyanis állítólag Frank Sinatra valamilyen szinten kapcsolódott az alvilághoz. Ez iklette meg a művésznőt is, a kutya jelen volt Marilyn Monroe utolsó pillanatában is, majd halála után Frank Sinatra titkárnőjéhez került. Őt látjuk most a képen. Na nézzük akkor azt a 10 tényt, hogy miért ragyogunk annyira Marilynért. Ketté szedhetném a videót, de nem szeretném. Úgyhogy maradjunk így, már ez jó, ez lesz. 10 tény Marilyn Monroe-ról, ami megmutatja, hogy miért csodáljuk őt a mai napig. Nézzük. Marilyn Monroe még a mai is világ egyik legismertebb híressége. A legtöbbeknek az általa filmekben játszott naív, hősnő szerep jut róla eszébe. Miközben
fújja a ruháját a szél, és tagadhatatlan is, hogy ezek a pillanatok rendkívül ikonikusak maradtak, de Marilyn valójában jóval több volt ennél. A .hu-nál elmerültünk kicsit Marilyn életében, oldalakat nem szponzorálunk, hogy olyan érdekes tényeket és információkat gyűjtsünk össze róla, amit a legtöbben valószínűleg még sosem hallottak. Első, különféle jótékonysági szervezeteken keresztül támogatta a gyerekeket. Hisz ez az utolsó filmjében is, hogyha jól tudom, szerepeltek gyerekek, és szerette őket nagyon. Bár saját gyereke nem lehetett, ez egy másik videóban meg van említve, hogy miért, és hogy miért nem lehetett gyereke, így ezért szerette a gyerekeket, hiába nem volt neki. Mindenki tudott Marilyn nagy lelkűségéről, számos jótékonysági szervezetet támogatott, köztük az alacsony jövedelmi családok gyerekeit, támogató szervezeteket és árvaházakat segítő szervezeteket. Ahhoz képest, hogy milyen fiatalon meghalt, ahhoz képest eléggé sok mindent csinált az élete során. 36 év is sok idő, de rövid is. Tehát nagyon sok mindent nem tudott véghez vinni, annak ellenére, hogy szerette volna, hogy még éljen, és fantasztikus nő volt annak idején. Nem véletlenül vagyok én is odaérte, de ez most egy teljesen más téma, és ne kanyarodjunk el a témától, hisz 2023-at írunk, év eleje van még jóformán, márciust írunk, és idén lenne Marilyn Monroe 97 éves. Ha eljön június, azért egy perc néma csenddel emlékezzünk meg rá, hisz Marilyn az egy fantasztikus ember volt. Mind tehetségileg is jól csinálta, amit kellett, hisz nőnek is fantasztikus ember volt. Nem tudom, milyen lehetett magánéletben, mert nem ismertem annyira, és nem volt a haverom, hogy kezet rázzunk, és elmondjam most itt nektek, hogy ó, igen, de ő tényleg fantasztikus ember volt. De amik fennmaradtak róla, azokban le lehet vonni, hogy ő tényleg az volt. Nézzük a másodikat. Marilyn szorgalmas volt, és mindent egyedül ért el. Marilyn alacsony jövedelmi családba született, és gyermekkorának nagy részét nevelő családokban töltötte. Modellet, végül filmszerepet kapott, de kisebb szerepekben kezdte. Karrierje folyamatosan fejlődött, és hamarosan a színésznő már főszerepeket is megkapta. Milyen érdekes, hogy alacsony jövedelmi családba született, gyerekkorának a nagy részét nevelő családban tölti, majd onnan kitör és főszerepeket kap filmekben. Ez azért érdekes. Aki most majd nézi ezt a videót, vagyis hogyha nézed ezt a videót, akkor gondolkozz el azon, hogy ő igenis elérte. És hogyha te ott tartasz, hogy ez neked nem megy, és fel akarod adni, akkor jusson eszedbe ő. Hogy a jóformán idézőjelbe teszem, hogy a semmiből tört föl, és főszerepeket kapott filmekben, ez azért wow! Erre nem lehet mit mondani, csak az, hogy Úr Isten, ez igen, ez kell. Ezt ő tudta. Harmadik. A színésznő szembe mert szállni a hollywoodi rendszerrel. Ez egy picit hosszabb. Az 1950-es években a színészek egyetlen számukra felajánlott szerepet sem utasíthattak vissza, különben a karrierjük azonnal véget ért. Így hát Marilynnek kénytelen volt szerepelni a Folyó, ahonnan nincs visszatérés című filmben. A színésznő annyira
kényelmetlenül érezte magát a cselekmény és maga a szerep miatt, hogy a jövőben összeszedte a bátorságát és visszautasította azokat a szerepeket, amelyek nem tetszettek neki. Ennek hatására Marilyn együttműködő stúdiópert indított ellene, de a lányt ez nem érdekelte, mert változtatni akart a rendszeren. Azért milyen érdekes, hogy az 50-es években nem utasíthatod el a filmed, mert akkor kirúgnak a fenébe, és lőttek a karrierednek, és nem leszel hollywoodi csillag, és nem lesz a hírességek sétányán egy csillagod, amiben bele van írva a neved, mint neki, hogy Marilyn Monroe, vagy mint most például pár nappal ezelőtt Courtney Cox is kapott Hollywood sétányon, a hírességek sétányán egy csillagot. Tehát azért kell bátorság, hogy pert is indíts előtte, változtass meg a stúdiót, és legyen bátorságod. Mert neki ez nem tetszett, és ő ezt meg akarta változtatni. Ehhez azért kell bátorság, de neki volt. Volt, és szembeszállt a stúdióval. Azért ez kemény. Negyedik. Nézzük, túl sokat beszélek. Ő lett a második nő, aki saját produkciós céget alapított. A perek miatt Marilynnek el kellett hagynia a 20 Tech Courtney Foxot, és az ország másik végében repülnie. A cég azzal fenyegetőzött, hogy véget vett karrierjének, de helyett a színésznő megalapította saját cégét, a Marilyn Monroe Productions, amely sokkolta nagyobb művészi szabadságot biztosított számára. Nő létére. Ott vagy akárhány évesen. A Century Fox megfenyeget, hogy véget vet a karrierednek, mert te nem azt csinálod, amit ő előír neked, és ki vagy cseszve a munkából, és nem csinálhatod, de te megfogod, szembemész az egésszel, alapítasz egy saját production céget a legismertebb neveden, és azt csinálsz jóformán, amit akarsz. Azért ez durva. De ő megtette. Ő megtette, és szembe ment mindennel. De mindennel. Jó, ez már ebből már lassan dalt lehetne írni. Hagyjuk. Ötödik. Marilyn bebizonyította, hogy különböző szerepeket tud játszani. Sokan Marilynt buta és naív szőkének ismerték, de a színésznőnek nem tetszett ez a kép. Úgy érezte, hogy többre képes, és bebizonyította azzal, hogy Sherryt játszotta a buszmegállóban, a kritikusok dicsérték, teljesítményt, és megjegyezték, hogy a lány megmutatta tehetségét, és nagy lépést tett a karrierjében. Azért ez érdekes. Az is, hogy ide teljesen másképpen beszúrva, na mindegy, nem ezt látjátok, úgyhogy gyönyörkedjetek Marilyn karcsú testében, hogy milyen gyönyörű nő volt. Igaz, fekete-fehér a képbe? Ennyi baj legyen. Hatodik. Sose érünk a végére. A színésznő mindenkivel kedves volt, és segített, amikor tudott. Marilyn összebarátkozott Ella Frigiderrel, jazz énekes nővel, aki a bőrszíne miatt nem léphetett fel színpadon. A helyzet orvoslására véget a színésznő, tehát Marilyn megoldotta ezt a problémát, megígérte a klub tulajdonosának, hogy Ella előadáson az első sorba fog ülni Marilynnek köszönhető, az énekesnő munkát kapott. Azért érdekes, hogy Marilyn összebarátkozik egy más bőrszínű emberrel, és az a énekes nő nem léphet fel egy klubban csak azért, mert máshogy néz ki. Emberek, ez hülyeség. Nem attól leszel más, hogy más a bőrszíned. Ez teljesen hülyeség, ezt a képet, ezt verjük ki a fejünkbe, mert ez
mert nem vagy más, hogy izé, hogy más színű a bőrszíned. Mert ez baromság, ez nem, ez hülyeség. De Marilyn ezt is megoldotta. Elölült az első sorban is, és minden megtette, megtette. Hetedik. Marilyn világhírű sztár lett, de továbbra is szerény maradt. Amikor a hírességekre gondolunk, gyakran elképzeljük, mekkora vagyonuk lehet, és hogyan költenek pénzt olyan dolgokra, amelyek az utca átlag emberei számára elérhetetlenek. De úgy tűnik, hogy Marilyn nem hagyta, hogy a hírnév befolyásolja karakterét, mindig is meglehetősen szerény maradt. Például a színésznő mindig is vazelint használt smink palettaként. Mian? Azt. Nem olvasok hülyén azt. Noha lehetősége lett volna jóval drágább termékek vásárlására is. Milyen érdekes, hogy ott vagy fiatalon, híres színésznő, vagy nem tudom megállni, hogy nem magyarázzak ennyit, mindegy, legalább megy az idő. Ott vagy fiatalon, híres színésznőként, tele van mind a két zsebed pénzzel, mert tényleg tele vagy pénzzel, és te mégis a legolcsóbb, mondhatni azt, hogy a leggagyibb termékeket veszed, miközben megtehetnéd azt, hogy nem azt kéne venned, hanem a legdrágábbat, vagy hát nem a pont a legdrágábbat, hanem egy normálisabbat. Nyolcadik, nem érezte magát magabiztosnak. A kamera szerette Marilynt, de a lány maga a források szerint félénk volt, és gyakran elbizonytalanodott. Kamerák kereszt tüzében azt mondják, hogy a színésznő nem volt túl magabiztos, ám profizmusa ennek ellenére hozzásegítette, hogy tovább folytathassa a munkáját. Érdekes. Érdekes. Kilencedik. Olvasott és művelt volt. Marilyn több mint 400 könyvből álló gyűjtemény tulajdonosa volt. A lány gyakran fényképezték, és leginkább azok a képek tetszettek neki, amelyeken olvasott. A színésznő megosztotta a könyv választás módszerét, kinyitott egy véletlenszerű oldalt, és elolvasta. Ha Marilyn-t lenyűgözte a stílus és a történet, megvette a könyvet. Jaj. Na hát, ez az a cikk, vagy ez az a tény, amit rühellek, mert ez egy nem szép dolog. Tizedik, a színésznő ruhatára a mai napig ikonikus maradt. Jó, hogy az, hát ikonikus nőknek az ikonikus ruhájuk, azok is maradnak a mai napig. A 2022-es Met Gálán Kim Kardashian azt az ikonikus 62-es ruhát viselte, amely kifejezetten Marilyn számára készült. Ebben a színésznő egyszer előadta a Happy Birthday, Mr. President című dalt, amelyet John F. Kennedynek szenteltek. Hát azért ez azért érdekes. De nézzünk még egyet. Hát ha van valami érdekes. Egy pillanat, csak iszok. Nézzük csak. Marilyn, öt tény, amit Marilyn Monroe eltitkolt előlünk. Nézzük. Nézzük, hát ez olyan izgalmas. Első, testalkat. Sokak szerint nem volt tökéletes alkata. Ebben nem menjünk bele. A lábai a teste arányaihoz viszonyítva rövidek voltak, feje viszont nagy. Hát ez szép.
Szép, mit ne mondjak. Ennek ellenére hozta a kor divatos homokóra alakját inkább, mert az emberek írni se tudnak. Vékony dereke a gömbölyű csípője volt, ma sokan kicsit gömbölyödnek tartják, pedig 36-os méretet hordott. Versenysúlya 52 kiló volt. A színésznő magával kritikus volt, túl vastagnak tartotta például a csuklóját. Ez hülyeség. Nem volt az. Így a fotókon igyekezett úgy elfordítani a kezét, hogy oldalról látszódjon a karja, vagy behajlította a csuklóját, a lábait egyenesen tartva kicsit tértől hátrafelé görbültek. Én nem tudom, még nem vettem észre. Ezért mindig kissé behajlította a térdeit. A filmeken is látszik, hogy így járt, ilyen lábtartással pózolt. Én ezt hülyeségnek tartom. Szerintem szép volt. Meg szép lábai. Meg szép keze. Meg nem volt dagadt. Szerintem. Már ki szerint volt az? Minden lényegtelen. Marilyn Monroe mindig is maga volt a két lábon járó gyönyörűség. Érdekes, hogy egy ilyen körül rajongott nő mennyire bizonytalan volt saját külsejét illetően, és milyen trükkökkel igyekezett palástolni vért, vagy valós tökéletlenségeit. Ez nem igaz! Tökéletes volt úgy, ahogy volt. Most tőlem lehet egyik karja, nem tudom, rövidebb, a másik pedig hosszabb, az se érdekelt volna, hogyha az egész nő gyönyörű. Tőlem lehet az egyik bal lába rövidebb, vagy a jobb meg hosszabb, de hát mindegy. Egyszerre volt maximalista és bizonytalan, gyönyörűnek mondták, mégis folyton aggasztotta a megjelenése. Mindig gyönyörű volt, hisz mindenképpen ezen is, amik itt vannak, gyönyörűen néz ki, hát kimondaná meg, hogy sokat törődött a külsejével, pontosan kitalálta, hogyan pózoljon, és nagyon tudta, mi áll neki jól. Ugyanakkor közel sem volt elégedett magával. Aj, Marilyn! Aj, te! Amit nem szeretett magán, azt ügyesen leplezte. Azt, hogy kicsit testesebb, attól még nem leszel ronda. Második, plasztikai műtétek. Kettő volt neki. Az egyik az álla, a másik, ha jól tudom, akkor az orra. Az 50-es években még Hollywoodban sem volt megszokott a szépészeti műtét. Marilynnek mégis porcbeültetést végeztek az állán, hogy hangsúlyosabb legyen az arc elé, arc éle, bocsánat, hát olvasni nem tudok, és az orrán is végeztek kisebb igazítást. Mert szélesnek tartották, úristen, hát jaj, de nagy tragédia, hogyha valakinek széles az orra. Most meg olyan színészek vannak, csesszem meg, hogy krumpli orra van a másiknak. Az orra nem lett sokkal keskenyebb, ezért kontúrral javított rajta sminkeléskor. A színésznő a füleivel sem volt elégedett. Aj, Marilyn! Istenem! Ezért olyan frizurát viselt, amely eltakarta őket. Most pedig mégis a füledet nézem. Na mindegy. Azon kevés képen, amely hátra simított hajat hord, jól látszik, hogy valójában teljesen normális fülei voltak. Szerencs, hogy ezért nem feküdt kés alá. Hát amúgy ez azért tényleg szerencsé, hogy ez miatt nem fog
kés alá feküdni, bár szerintem hülye is lett volna. De amúgy, ahol látszik a füle, amúgy tök normális füle volt, nem egy kisegér füle volt, vagy olyan nagy füle volt, hogy a túlszobában hallotta, hogy mit beszélnek, tehát... Jaj, Marilyn, hol vagy? Hát, Istenem, hogy látsz ilyen bolond? Te amúgy, most hallasz, amit mondok, gyönyörű voltál, úgy csesszem meg, ahogy voltál. Görbe lábakkal még, hogy az is volt, nem is érdekel, hogyha görbe volt. Marilyn Monroe mindig is maga volt a két láb. Ja, ezt már olvastam. Jó, harmadik. A Marilyn smink. Úristen. Aha. Jó. Marilyn bőrén a nap hatására pigmentáció és szeplők jelentek meg. Főleg az arcán és a karján. Mivel ez zavarta, kerülte a napozást, és a fehérítő bőrvilágosító krémeket használt. Az arcán fehér pihék is voltak, ezért időként hormontartalmú krémeket vetett be, hogy eltüntesse őket. Állítólag leborotválni nem akarta, mert szerette, hogy enyhe csillogást ad a bőrének, és a sok finom pihe. Greta Garbo. Jó, bocsánat, nem lenne vicces, de hát így egy picit az. Száj hangsúlyos, füstös szemű stílusát akarta utánozni, ezért ehhez hasonlót kért a sminkesétől. Az alapozójához kevertek egy kevés fehér arcfestéket, amelyet a sminkhez használtak egyébként, mivel elég fehér bőrű volt. Érdekes. De nem is látni, hogy pigmentes volt. A pihét a legtöbb képen, ha színes, akkor észre lehet venni, vagy filmbe, de amúgy nem. Negyedik. És ezzel lassan a végéhez érünk, ha nem találok még egy. Marilyn, az ikonikus tekintet. Marilyn szemei nem voltak egyforma méretűek. Istenem, hát mit tudok még meg erről a nőről? Tőlem lehetett volna kancsa, akkor is gyönyörű lett volna, hát mit bánom én? Ha nem egyforma méretűek a szemei, akkor is lehet valaki szép. Ha görbe a lábai, akkor is lehet szép. Ha kicsi a füle, akkor is lehet szép, mert nem a fülét fogják nézni, hanem az arcát. Meg ott lejjebb. De most ebben nem megyünk bele, mert ez nem az a csatorna. Ahogy kis senki sem azok. De mivel úgy gondolta, hogy estében egy feltűnő szemeit, vagy nagyra tágra nyitott, vagy egy jelleg, vagy a jellegzetes Monroe nézést alkalmazta, amikor a fejét felemelte, ajkait kissé kinyitotta, szemeit pedig résnyire húzta össze, úgy gondolta, így kissé látszik, hogy a szemek eltérő mérete. Szeme eltérő mérete, így helyes a mondat, csak írni nem tudnak a magyarok. Na mindegy. Sokat bajlódott a szájtartásával is, mivel az orra és a szája közötti területet kicsi volt, külön megtanult előnyösen mosolyogni, és kezdetben kissé feszítette az orr körül az izmokat, így beszélt a filmeken
Később ebből engedett, és sokkal természetesebb arckifejezése és szájtartása is lett. Marilyn. Na. Az ikonikus, és már több mint fél óránál járunk, én nagy verzést kapok. Na mindegy. Jellegzetes járása. Hagyjuk. Ja. Moro jellegzetes, kicsit riszáló járása gondosan kigyakorlat volt. Sokáig tartotta magát a legenda, hogy egyik cipősarka rövidebb volt a másiknál, ezért járhatott billegve, de így nem volt igaz viszont, hogy egy üveget szorított a combjai közé, és így tanult meg a filmekből is jól ismert, és csak rá jellemző ringatozó mozgást. A fotózásokon is ügyelt, hogy tartsa a lábait, egyik térde mindig a másik előtt volt. Így keskenyebbnek látszott a szilutje. Érdekes. Nézzünk, hát találunk még valamit. Ez mikor ez a cikk? Na, ez idei. Három tény, amit nem tudtál Marilyn Monroe-ról. Ez lesz az utolsó, ígérem. Menjünk egy képet arra, mert már túl sokat láttátok azt a képet. Beszédhiba. Első, jaj, nekem, nem az elsővel kezdünk még. Nehezen találnak valakit, aki ne tudná, hogy Marilyn Monroe Norma Jean Matterson néven született, azonban Hollywood legikonikusabb sztárja sokkal több volt, mint egy művésznévvel és rengeteg rajongóval rendelkező nő. Amúgy nem pont biztos, hogy Matterson néven született, mert nem tudta a haláláig, hogy ki az apja. De ez egy másik videóban benne van. A legenda napokban ünnepelte volna 96. születésnapját, így összegyűjtöttünk három tényt, amiket valószínűleg nem tudsz Marilyn Monroe-ról. Akkor ez nem is idei ez a cikk. Mert idén tölteni a 97-et. Istenem, hogy a magyarok még számolni se tudnak. Na mindegy. Első, beszédhiba. Monroe jellegzetes lélegző beszéd hangja valójában egy taktika volt, amellyel a színésznő legyőzte a gyerekkori dadogását. Ó! Egy logopédus állítólag megtanította a torokhangos beszédre, és végül ez lett az egyik kiemelkedő tulajdonsága színésznőként. Úr Isten! És ezért volt ilyen gyönyörű hangja? És énekesként, amíg Monroe az utolsó filmjét, a Something's Got the Jive-ot forgatta, visszatért a dadogás, ami nagyon megnehezítette a színésznő számára a beszédet és a színészi játékot. Később kirúgták a filmből. Hé, ez nem szép dolog! Attól már, hogy valaki dadog, attól még nem kell valakit kirúgni a filmből. Ez olyan bunkóság. Utálom az ilyet. Második. Marilyn, hát Monroe ikonikus ruhája. A bőrszínű, kristály borítású ruha, amelyet Monroe viselt, amikor 62-ben a Happy Birthday-t énekelte John F. Kennedynek, annyira szűk volt, hogy bele kellett varni a ruhába. Bőrszínű volt, és feszes. Felvarták, ragyogó kristályok borították be, mondta Bill Ray, a
magyazi fotósa 2014-ben. Jaj. Volt ez a hosszú-hosszú hatásszünet, és végül megjelent ezzel a lélegzelet állító ruhával. Boldog szüli napot, és mindenki elájult. Szerintem én is. Én is, hogyha láttam volna, akkor ad van kettőbe. Ide be van csatolva, mondja a Happy Birthday, Mr. President. Fel kéne tenni a csatornára, csak a YouTube nem szereti. Na mindegy. Monroe ruhája 99-ben 1,26 millió dollárért kelt el egy aukción, amivel megdöntötte az egyetlen ruha darabért adott összeg rekordját. Úristen! Mi a fene? Jézus! Harmadik, Playboy. Holott Marilyn Monroe megjelent a Playboy legelső kiadásában, 53-ban a magazin alapítója Hugh Hefner soha nem találkozott a sztárral. Valójában a bátyám színművészeti osztályába járt New York, nem mindegy, de az az igazság, hogy soha nem találkoztam vele, mondta egyszer Hugh Hefner. Egyszer beszéltem vele telefonon, de soha nem találkoztam vele, sajnos meghalt, mielőtt találkoztunk volna. Ez azért rossz. Ez azért rossz, hogy van egy terved, hogy nekem is, na mindegy, hogy sok sztárral akarsz találkozni, mielőtt meghal, vagy mielőtt olyan dologhoz ér, hogy ne tudjon beszélni, vagy valami olyan betegség diagnózist találnak nála, amitől nem tud beszélni. De ez azért rossz, hogy tervben volt ez a találkozás, de meghalt, mielőtt tudtak volna találkozni. 92-ben Hafner megvásárolta a Monroe melletti sírhelyet 75 ezer dollárért, ami a mai árfolyamon, mondom egy pillanat, csak mindenhol reklám volt. Huszonhat egész 4 millió forint. Mellette helyeznek majd örök nyugalomra, örökké valóságom hátralevő részét Marilynnel fogom tölteni, mondta Hafner. Ez azért érdekes. Ez volt a három tény Marilyn Monroe-ról. Remélem, hogy ezért tetszett. És remélem még, hogy a következő videóban találkozunk, és hasonló érdekes dolgokat mondhatok nektek Marilynről. A következő videóban találkozunk. Addig is iratkozzatok fel a csatornára, kövessétek figyelemmel a jobbnál, és próbálok érdekesebbnél érdekesebb tartalmakat kihelyezni nektek, bár mostanában olyan tartalmakat csinálok, ami képei és magyar zenéket teszek alá, amelyek a legtöbb igaz, mint például a Hiányzol, mert hiányzik mindenkinek, a sok rajongójának, nem csak nekem. És igyekszek tartalmakat csinálni. Bár a YouTube nem engedi, hogy a filmjeit föltegyem, hisz védett tartalom és jog van hozzá kötve, és az nekem nincs meg, mert a jogokat felvásárolni brutális összeg lenne, de igyekszek, próbálok részleteket egy picit föltenni, rövid videókat. Van most már egy Marilyn Monroe short csatorna is, amit majd leteszek a leírásban.
és nézzétek a csatornát. Igyekszek tartalmakat csinálni, feltenni, régi videóimat is feltenni, hisz újraindult ez a csatorna, mert a nagyon régi főcsatornámon volt már Marilyn Monroe-s téma, tartalmak is, viszont azt a csatornát elvesztettem, elvette a YouTube szerzői jog miatt. Ez most nem is ide tartozik, viszont most újra alkottam egy néhány hónappal ezelőtt külön Marilyn Monroe csatornaként. Először elindult Marilyn Monroe Memories nevű néven. Majd később úgy gondoltam, hogy ezt elengedem, és Marilyn Monroe néven fog menni a csatorna. És van egy Facebook oldal is, azt is leteszem majd a leírásba. Lájkoljátok, kedveljétek. Angoloknak mondom, hogy Facebook profile and link a videó alatt. Nem tudom azt, hogy van angolul. Mindegy. És akkor lehet lájkolni. Kommenteljetek, és írjátok meg kommentben, hogy nektek mi a véleményetek Marilynről, hisz egy tündöklő nő volt a maga korában, és elképesztő, amit fiatal létére véghez vitt azért, és sajnáljuk, hogy keveset élt, 36 évet. Egyet ígérjetek meg, és írjátok meg majd kommentben, hogy megtettétek. Nyáron, június 1-én van a születésnapja, és idén ünnepelni 97. születésnapját, hogy legalább egy gyertyát gyújtotok neki az emlékére, hogy érezze azt, hogy szeretjük, és nincs elfelejtve. Hisz a mai napig Marilyn a sok ember kedvence. Még annak is a kedvence, aki nem követi figyelemmel az életét, vagy nem keresett utána, vagy nem nézett utána, csak látta filmjét, hallotta nevéről, vagy tudja úgy nagyjából, hogy mi történt vele, az már egy jó jel. Úgyhogy kérlek titeket, iratkozzatok föl, subscribe, lájkolj a videót és iratkozzatok föl. Ja, ezt már mondtam, bocs, osszátok meg a videót a barátaitokkal. Hamarosan találkozunk, addig is. Sziasztok, bye bye!